Lol. Ez tetszett. Imádom az embereket. Bár tudom, senkit nem érdekel, hoztam nektek egy sztorit. Ha már így benne vagyok a fesztiválos sztoriba, akkor elmesélem nektek, hogy hogyan raboltak el majdnem a Sziget Fesztiválon. Ezek amúgy egyáltalán nem vicces és nagyon komoly dolgok, de az én esetem az humoros volt. Abban az évben dolgozni voltam kint a szigeten, így elég kevés este jutott a bulizásra, de azért néha megengedtem magamnak, hogy kint maradjak 1-2 órát. Megbeszéltük az egyik barátnőmmel, aki szintén dolgozott kint, hogy egyik este munka után összetalálkozunk, és akkor ők vigyáznak rám, mert ők idősebbek voltak nálam. Megbeszéltük, hogy kóricálunk egy kicsit kint, ha már megvan a bérletünk, szóval nem ittam sokat. Körbenézelődtünk, már amennyire fáradtságunk engedte, és kb. 3 óra múlva eldöntöttük, hogy akkor el is indulunk haza, mert hogy reggel menni kellett vissza. Na és akkor elindultunk azon a borzasztó hosszú földúton a bejárat fele. Konkrétan így összefogva, kapaszkodva sétáltunk 3 lány, és egyszer csak azt éreztem, hogy így a másik karomat is megfogja valaki, és így hátra ránt. Na, hát kiderült, hogy egy külföldi fiúcska húzott maga után, aki 2 haverjával volt, és vitt magával tovább full az ellenkező irányba, mintha semmi sem történt volna, elkezdett beszélgetni velem, aztán mondtam neki, hogy halló, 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 halló. Pont elrántottál a barátnőimtől, úgyhogy nekem most mennem kell. Majd fogta, átcsapta a karját így a vállamon, azt mondja, dehogy kell menned, és sétált velem tovább a hónalja alatt. Próbáltam visszanézegetni a lányokra, akikben annyit láttam, hogy békésen sétálnak tovább, és nézelődnek jobbra-balra, tátott szájjal bámulnak mindent, észre se vették, hogy eltűntem. Úgyhogy már elkezdtem gondolkozni, hogy hogyan fogom ágyékon rúgni ezt a kedves úriembert, amikor hallom, hogy elkezdték végre ordibálni a lányok a nevemet, és akkor egy fél perc múlva meg is jelentek, futottak. Odaért a barátnő, aztán kérdezte, hogy ez mi? Mondta a csávó, hogy hát megyek velük bulizni. Mondom, Úgyhogy megfogta a csajos és kirántott a csávó keze alól, majd elkezdtük folytatni utunkat a kijárat felé, még egyszer utánam nyúlt, megfogta a csuklómat, és itt olyan szinten leüvöltötte a csajos a fejét, hogy utána vagy 20-szor elnézést kért a csávó, hogy ő nem akart semmit, csak tényleg bulizni, és szimpik voltunk neki, és sajnálja, és ő tényleg nem akart semmi rosszat. Izgi volt. Az biztos. De én tudtam, hogy számíthatok a lányokra. Viszont vigyázzatok magatokra, lányok, nagyon. Most a fesztivál időszakban mindenki, nagyon. Gáspré, minden, legyen. De persze azért érezzétek nagyon jól magatokat. Na, csókolok mindenkit. Ja, és vannak új képek Instán, nézzétek meg.